Sziasztok, Fecó vagyok, és ez itt megint a Mat Pillanatok. Most két játszmámat fogjuk kicsit kielemezni. Az egyiket 13 órája játszottam, a másikat 9 órája. És akkor nézzük csak akkor. Természetesen lesz majd olyan videó is, ahol mutatni is fogom, hogy hogyan játszom. De itt ebben a játékban, amit itt most mutatok, ebben elég sokat hibáztam, és az ellenfelem is elég sokat hibázott, és így tudtam nyerni. Azt mondja, hogy kezdjük is az elejétől. Ugye fehérrel voltam, és én fehérrel általában mindig ezt a rapportcsapava féle támadást szoktam alkalmazni. És hát itt úgy döntött a sötét, mondjuk ezt a lépést én még ellenem nem hozták fel, hogy megtámadta a sötét futómat. Én akkor előre léptem, majd jött ugye a védelem. Ezzel nem tudok huszárral odalépni, ahogyan eddig is tettem, hogy sakkbástyát adjak. Ezért folytattam a fejlődést. Úgy ahogy szoktam, ő visszalépett huszárral. Jöttem én is futóval. Jött gyaloggal. Megakadályoztam, hogy közelebb jöjjön. Akkor jött pacival pár. Itt itt jó volt ez. Jött pacival. Kiléptem elé. Visszaléptem oda futóval, ugye megint betámadta, próbálkozott betámadni a futómat. Utána kijött pacival. Itt azt mutatja a gép, hogy le is üthettem volna a lovát, vagy vissza is léphettem volna. Ez esetben ez a helyzet alakult volna ki. Ha meg visszalépek, akkor én jöttem A2-re, hozta a vezért játékba. Ugye valahogy én úgy éreztem, hogy itt be akar majd hozzám kuksizni. Ezért léptem oda a bástyámmal. Így félre is lépett. Hoztam a kecskémet oda, a szokatlan lépés azt mondja. És akkor itt besáncoltam. Akkor ugye ő visszajött oda vezérel, mert tudja, hogy ezen a részen kell támadnia, nem ezen felén. Úgy jött futó, farkas szemet néz. Ugye itt egy ilyen felfedést hozott létre, vagy kötést, hogyha majd ellépek innen a huszárommal, akkor ő majd leszedi a futómat. Jöttem gyaloggal, én jöttem bás. Itt már mutatja a gép, hogy nekem itt nem kellett volna robbantani. Én inkább bástyával jöttem ki. Ő leszedte a lovamat. Ugye itt azért jöttem ki bástyával, mert tudtam, hogy itt középen történni fog valami. Hogyha nem hiába, hogy lépett ott előre azzal a gyaloggal, azzal ütni szeretne. És akkor itt megtisztul ez a
középső út, hogyha én ezzel valahová visszaütök. Azért jöttem elő bástyával, hogy azáltal egy felfedett sokkot adjak neki. Most itt azt mutatja, hogy itt meg kellett volna ütnem a gyalogot. Akkor visszaüt, megtámadom. Hát nem jártam volna jobban. Úgyhogy jöttem bástyával. Mi is volt ott a tervem, nem is tudom. Ja, igen, hogy így dupláz, hogy igen, itt elég sok hibát vétettünk. Végül ez a helállás alakult ki. Itt adtam neki egy sokkot. Na most ugye nem tud engem leütni a gyalogjával, mert a szabálytalan lépés lenne, így el kellett lépnie. Visszaléptem. Szerintem, ja, ha esetleg ide léptem volna, akkor leütötte volna. De én oda is léptem, úgyhogy itt már mutatja neki a gép, hogy ez lenne a helyes lépés, hogy leüsse ott a huszáromat. Itt viszont lépett egy nagyon rosszat. Méghozzá kijött bástyával, hogy ezzel megakadályozza, hogy én ide betörjek és mottot adjak neki. Erre huszárral megtámadta a bástyáját, visszalépett, majd utána ezen a vonalon akartam neki adni valamit, de erre ő odalépett huszárral, hogy megakadályozza, védelembe helyezve ezt a hátsó gyalogját. Akkor én leütöttem azt a gyalogot, fenyegetve azt a bástyáját, és itt mutatja a gép, hogy itt megint nagy hibát követett el az ellenfelem, mert a bástyáját csak eddig húzta, nem húzta be ide a király mellé. És ott viszont le tudtam ütni bástyával. Meg azért is lett volna célszerű neki ide behúzni király mellé, mert én királynővel ide belépek, és akkor már be is mattolom. Szóval ő ide jött, igazából nem is kellett volna itt lecsapnom a bástyáját, hanem csak simán királynővel ide beugrok, aztán már sakmott is lett volna, de én lecsaptam a bástyáját, sakkot adtam neki, huszárral visszaütött, és utána adtam neki sakmattot. Úgyhogy itt elég sokat hibáztunk mind a ketten, de a legnagyobb hibákat azt mégis az ellenfelem végezte el. Szerintem akár úgyis véget érhetett volna az a játék, hogy én vesztek, és sötét nyer. Ez lett volna az első játszma, amit megnézzünk. A másik játszma, az szintén, ez 9 órája volt. Itt világos feladta, és nézzük is meg, hogy hát mi is történt itt. Azt mondja, hogy
Megyünk az előzőre. Itt én sötéttel voltam. Sötéttel én szeretem a zártabb állást, a király indiai védelmet. Bár ez nem az. Itt ugye megtámadtam a futóját, ő nyomult előre, leütöttem, visszaütött, kecskével elléptem onnan, ő jött előre, itt én leütöttem, és jött a vezérével. Szerintem itt is ideje korán kijött a vezérrel. Besáncoltam, jött a huszárral, nem tudtam, hogy mit szeretne ott. Én kiléptem vezérrel, felajánlottam neki, hogy vezércsere legyen. Ő nem akart vezércserét, inkább beljebb jött. Én fölkuksiztam, megtámadva a bástyáját, bástyája ellépett, onnan itt azt mondja, hogy a királlyal kellett volna odalépnie. Megnézzük abból, mi lett volna. Hát nem sokkal jobb. Szóval fölléptem oda, leütöttem, megtámadtam a bástyáját, bástyája elvonult, leütöttem csikóját, nem akarta, hogy leszedjem azt a gyalogot, ezért bevitte bástyával. Adtam neki a sokkot, de nem tudom minek, inkább ugyanúgy le kellett volna szednem a huszárt, csak ilyen fölösleges lépések voltak. Jött vissza a királynővel, ugye itt megint ugyan leütöttem, a huszárt, megint itt földé merült a vezércsere lehetősége, hogy ő leütti a vezéremet, én sötét futóval itt visszaütök, ő inkább kihagyta ezt a lehetőséget, hoztam a bástyát. Ugye itt az volt a tervem a bástyával is, hogy itt jövök fölfele királynővel, és akkor úgy ajánlok földcserét. Ő jött futóval bevédeni a babáját. Én itt oldalt megindultam gyaloggal, betámadtam a vezért. Vezér hátra lépett, jöttem az újabb gyaloggal. Itt az volt a koncepció, hogy ez a fehér futóm itt nagyon be van ragadva, valahogyan ki kéne neki jönnie, hogy valami támadást indítsak itt, vagy ezen a részen, és itt megtámadjam a futóját, és akkor mondjuk ezzel lépek. De rájöttem, hogy ezzel nem lenne jó lépni, ezzel a gyaloggal, mert ezen a mezőn itt nem védeni semmi, és vezérrel itt bizony be tud újra jönni, randalírozni, így inkább azt választottam, hogy D6-ot lépek, hogy megnyissam neki ezt az átlót. Erre ő fehér futóval kijött erre, ugye, és betámadja ezt a pontot. Itt létrehozott ezt a, nem is tudom, ez is egy ütegnek nevezhető valami. Mindegy, én hoztam oda a fehér futómat, szembeállítottam vele, hogy nyugodtan jöhet. Cseréljük le a futónkat, és egyel kevesebb baba a pályán. Hozta a másik figurát, ugye? Ezzel a
bástyával is megtámadta ezt a pontot. Én tovább megtámadtam a királynője. Ekkor leütötte ezt a gyalogomat, amit ugye nem védett már a fehér futóm. És mivel így a királynője leütötte, így védtelen maradt az ő fehér futója, amit én szedtem le. 5 bástyával. Nem tudom, miért oda lépett. Adtam neki egy sokkot. Fellépett. Adtam neki egy sokkot. Leszedtem a bástyáját. Nem kellett oda. Leszett a futómat. Följöttem. Sokkot adva neki, visszalépett. Betámadtam a vezérét. Jött. Ő is betámadott engem a bástyájával. Most ő ajánlotta föl nekem a vezércserét. És én bele is egyeztem. Nézzük, mi lett volna, ha nem egyezek bele, és sokkot adok. Sokkot adok neki. Ellép. Ugye lépéskényszerítés. Utána ütöm, és akkor megmaradt volna a vezérem. Igen, ezt kellett volna tennem. Ez egy sokkal jobb forgatókönyv lett volna. Ezért kell elemezni a dolgokat. Itt egy kényszerítő lépés, ellép, leütöm, és akkor utána már nincs mit tenni. Én inkább leütöttem, ő is leütött engem. És akkor tulajdonképpen itt már csak így kerbetőztünk egymással. Próbáltam ezeken a helyeken is felajánlani egy olyan azért, hogyha mondjuk itt leüti a futómat, akkor leütöm a bástyáját. Vagy azt, hogy ő leüt engem, én leütöm a bástyáját, de ebben nem ment bele, itt sem ment bele sok. Leütötte vissza. És szintén felajánlottam neki, hogy üsse le a bástyámat, csak egy bástyám maradjon, de nem akarta leütni. Itt már leütöttem, és innentől kezdve már világos feladta. Szóval ez volt a második játszmának az elemzése, és ugye ezt mondtuk itt, ez a lépés. Ez az állás volt az, amikor azt mondtuk, hogy itt jobb lett volna sokkot adni, és utána leütni a vezért. Ebből is látszik, hogy még nagyon kezdő vagyok ebben a sportban, mert ezt szerintem bárki más haladóbb ezt látta volna meg. Hát itt már a vége fele már túlságosan belementem abba, hogy nyerésre állok, és akkor már nem nagyon számolgattam a dolgokat. Hát mindig meg kell állni, és megnézni, van-e jobb lépés annál, ami az eszedbe jut először. Ez a tanulság, és ezzel zárnám is ezt a videót.
jó sok élményeket, sokkozást kívánok mindenkinek. Sziasztok!